Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit tudhatunk meg róla. Akar-e tőletek bármit még, vagy gondol-e rátok? Úgyhogy ezt nézzük meg. Ez a kérdés, hogy mit tudhatunk meg az Excel kapcsolatosan. Mi az, amit most tudhatunk róla? Hogy élő, mit gondol, mi van vele? Mi történik valójában? Láthatóan nem tudja eldönteni, hogy mennyire engedjen a vágyainak, mennyire csinál, vagy élheti úgy az életét, ahogyan azt ő szeretné, vagy mennyire kötelességből élje a dolgokat, a mindennapjait, és egyáltalán beszélhet-e erről, hogy ő neki mi a vágya. Na most megnézzük akkor itt a bírót, hogy miért bizonytalan ennyire, honnan van ez a nagy bizonytalanság benne. Eltávolodhatott akár a környezetétől, a gyerekeitől, a családjától, lehet, hogy így gondolatilag, nézőpontilag, vagy a vágyát tekintve nagyon távol állnak egymástól az, amit ő reálisnak lát, és az, amit elvárnának tőle ezek a személyek a környezetében, és emiatt lehet benne ez a kétség. Na nézzük akkor, mi ez a betegség. Lehetséges, hogy azt szeretné elmondani, hogy van a szívének kedves személy, aki lehetsz te is, lehet valaki más is, de tulajdonképpen az, hogy ő azzal hosszú távon legyen, hosszú távú kapcsolatot alakítson ki, az pillanatnyilag ő nem tudja elképzelni, akár emiatt is, amit itt mondtam, hogy itt a környezetének az elvárásai miatt, de ezt el szeretném mondani, hogy emiatt ő rosszul érzi magát, hogy nem tudja, hogy hogyan beszélhetne erről, akár neked, akár másnak, de egyelőre ő ezt nem tudja kifejezni. Na nézzük az utazást, hogy akkor mit csinál valójában. Reménykedik egy találkozásban? Tehát inkább azt gondolnám itt, hogy a vágyai annyira fölerősödnek, hogy mégiscsak a vágyai irányába szeretne menni, és inkább háttérbe szorítja ezt a kötelesség tudatból a dolgokat, amit itt a középső sor mutat. Nem biztos, hogy beszél róla, mint ahogy itt látszik, hogy ez neki nehezére esik. De megnézzük, hogy veled történnek-e majd ez a találkozások, vagy valaki mással, te vagy esetleg a szívének kedves személy, vagy valaki más. Úgyhogy az a kérdés, hogy a néző, hogyan gondol a nézőre ez az ex? Ha rágondol, hogyan gondol a nézőre ez az ex? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan? Mit gondol? Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan? Hát ha rád gondol, akkor a régi jó, a kettőtöknek a régi jó emlékei jutnak eszébe, azok az emlékek, ami jó érzéssel tölti el, amire olyan jó emlékezni, ugyanakkor az is mindig eszébe jut, hogy rengeteg olyan körülmény van, ami ezeket már nem teszi lehetővé. Viszont látható, hogy te még mindig központi alakja vagy az életének, és
a körülményeket okolja, hogy nem vagytok együtt. Na, nézzük az ellenséget. Milyen körülmények vannak itt? Lehetséges, hogy túl sokat akartál az ő értelmezése szerint, tehát hogy olyan hosszú távú elkötelezett kapcsolatot akartál volna, például, amit ő nem tudott neked megadni, vagy pedig, ha esetleg van neki meglévő kapcsolata, akkor ott van egy olyan társa, aki ezt várja el tőle, na és akkor így ugyanúgy, mint ahogy az előbb ott a bizonytalanságnál megjelent az, hogy a környezetnek milyen elvárásai vannak, itt a veled kapcsolatos gondolatainál is előtérbe kerül ez, hogy van egy ilyen elvárás vele szemben, aminek ő nem szívesen felel meg, de mégis úgy nézem, hogy mégis megteszi. Megnézzük akkor itt ezt a bosszúságot. Inkább bevállalja a hazugságot, a mismásolást, a terelést, a nem mondok igazat dolgokat, mert lehet, hogy nagyon sok vitája, veszekedése van másokkal, de saját magával is, és inkább különböző hazugságokba menekül, csak ne kelljen neki szembesülnie ezzel a valósággal, ezzel az ellenállással, ami itt van. És itt most akkor a második esetről beszélek, de az első is lehet, hát, hogy amikor te akarnál tőle egy ilyen hosszú távú kapcsolatot, és ő nem mondja meg neked nyíltan, hogy figyelj, erre ne számítsál tőlem. Tehát ez is benne van itt a dolgokban, bár érzelmileg ott vagy a szívében, de ez nem jelenti azt, sokszor szoktam mondani, hogy attól, hogy a másik személy szeret bennünket, akár szerelemmel is szerethet, de ez nem jelenti azt, hogy mi együtt fogunk lenni. Ha neki más a prioritása, ha neki más a nézőpontja a világról, ha ő mást tart fontosnak az életében, akkor ő hiába szeret, nem fog jönni. Ezt neki előbb meg kell fejlődnie. Meg neked is, hogyha te azt gondolod, hogy attól, hogy ő szeret, akkor ő jönni fog, nem fog. Egész egyszerűen hiába várunk rá 10-20-30 évet, nem fog jönni, meg 30 év múlva sem, ha nem fejlődi meg, és te sem. Mert hogy mind a kettőnek fejlődnie kell, és hogyha ő fejlődik, mondjuk, de te meg nem, és még mindig ott tartasz, hogy sírsz, de ő nem találkozik már veled, akkor például azt jelenti, hogy ő fejlődik, te meg nem, és azért nincs meg a találkozás. Ha viszont te fejlődsz, és ő meg nem, akkor neked jöhet valaki más, aki sokkal jobban illik hozzád, akivel sokkal boldogabb tudsz lenni. Tehát te, ha nekiállsz önmunkával kigyomlálni a saját dolgaidat, például a Mit nem mond el videóban pont egy ilyenről volt szó most, akkor hogy hogyan kell átalakulnunk, milyen átalakulásokon kell keresztül menjünk mindenkinek, muszáj, kötelező, el lehet napolni, el lehet halogatni, de nincs értelme, mert ettől jön jó kapcsolat az életünkbe, és itt, ebben az esetben is erről van szó, hogy ő nem mondja meg az igazat, nem fog neked eléd állni és azt mondani, hogy azért nem jövök, mert én nem akarom ezt, mert erre ilyen őszintén kimondani a dolgokat csak azok képesek, akik már magas tudati szintre jutottak. És a magas tudati szint az
az azt jelenti, hogy ő benne egyáltalán nincsen irigység, nincsen hazugságigény, nincsen rossz indulat, nincsen hiúság, szóval harag, indulatot nagyon jól tudja kezelni, tehát hogy így ez a magas tudati szint ismérve, és többnyire nem az, amit hisznek az emberek. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan. Mit érez ez az ex a nézővel kapcsolatban? Hát nagyon fontos vagy neki, hát elképesztő. És megint ez jön ki, hogy, hogy tudja, hogy te neked az lenne a vágyad, hogy ti hosszú távon együtt legyetek, de ezt ő egyelőre úgy éli meg, hogy az nem lehet, az szinte kizárt dolog. És inkább a vágyairól mond le, inkább megéli azt, hogy nem kap belőled semmit, vagy eleget, biztosan nem, mert ő az érzéseit nem mutatja meg, egész egyszerűen megnézzük, mit jelent itt ez a házasság, hogy miért van itt, mi az akadálya ennek a kettőtök kapcsolatának, ő szerinte mi az akadálya. Hát nagyon sokat agyal rajta, talán túl sokat is agyal azon, hogy amikor találkoztok, akkor lehet, hogy nem mindenben értetek egyet. Lehet, hogy az együttlétek során az érzelmek részedről akár, vagy az ő részéről túl sokat, vagy túlságosan keveset szerepelnek a beszélgetéseitekben, vagy a megnyilvánulásban, és nem tudja, hogy akkor mit csináljon, de minden esetre ő ezen rengeteget agyal, hogy mit tegyen, hogy legyen. Én úgy látom, hogy ez az alapvető oka annak, hogy ő fél elköteleződni, fél attól, hogy hogyan tudnátok ti együtt lenni. Az is lehet, hogy valamelyikőtöknek, feltételezem neki, úgy gondolja, hogy rengeteget kellene változnia, ahhoz képest, ahogyan most él, vagy ahogyan most látja a dolgokat, hogyha veled akarna lenni, és egyelőre nem áll erre készen, legalábbis a találkozások alapján feltételezi, hogy neki túl nagy változás kellene megoldania. Na nézzük a betegséget. De fél attól közben meg, hogy lelkileg eltávolodtok. Fél attól, hogy te neked lesz valaki más. Megnézzük még itt a veszteséget is. Tulajdonképpen az is benne van nála az érzelmekben, ha meg a vágyai ellen megy, akkor pedig úgy éli meg az életet, hogy akkor meg minek élek. Tehát, hogy így nem tudja kifejezni a benne ragadt gondolatokat, nem tudja elmondani azt, hogy ő hogyan éli meg a dolgokat, mert hogy nem találkoztok. Tehát, mint ahogy mondtam az elején, az előbb a gondolatoknál és itt az érzéseknél is te vagy a középpontban, ő neki még mindig, de ő most a saját játszmáját játsza. A saját életét változtatja meg, és ahogyan mondtam, erről meg tudjátok nézni azt a néhány nappal korábbi videót, és nektek is javaslom ezt, hogy amit az előbb mondtam, hogy kezdjetek el, ha van egy ilyen személy, akire így vártok, és ilyen össze-vissza dolgokat mutat, akkor
ne akkor akarjatok nekiállni, változtatni, amikor már ott van, hanem használjátok ki az időt arra, hogy ő magával van elfoglalva, és hogy bizony, amikor megfelelési kényszerünk van, akkor nem a saját magunkat hozzuk, saját önvalónkat, hanem valaki mást. És ez az, amit lehet tenni a kapcsolatban, mikor várunk a másik személyre. Na, megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata a következő 1-2 hetes időszakban. Hogyan alakul a kettőtök kapcsolata a következő időszakban, 1-2 hétben, lássuk. Lássuk, hogyan alakul, mire számíthat a néző ettől, az ex-től. No, hát valaki nagyon-nagyon szeretné ezt a találkozót köztetek. Lehet, hogy hitegetés is lesz belőle, hogy lesz, igen, találkozunk, de mégiscsak ott van a kétség. Na, nézzük a félelmet. Hát a kétség az amiatt, hogy te olyan leszel, mint régen, vagy esetleg az értékrendben megtörtént a változás, vagy az anyagiakhoz való hozzáállásodban, úgyhogy itt tulajdonképpen ez az, ami kérdéses lesz a találkozás szempontjából. Na, nézzük még a hamisságot. Itt, mint mondtam, nagyon erős lesz a szándék a találkozásra, viszont az is lehetséges, hogy nem lesz engedélyezve az, hogy ez megtörténjen, mert mármint a sors által, vagy az égiek által, mindegy, hogy ki mit gondol mögé, mert előbb itt a tisztázásra kell mindenkinek a saját magában, hogy tényleg mit akarok ettől a másik személytől, mit akarok az ex-től, mit akarok egyáltalán. És amíg ez nem történik meg, addig bizony nem nagyon lesz találkozás. Erre lehet számítani a következő 1-2 hétben, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és megnézitek a videót. Köszönöm a lájkot, feliratkozást, a kommenteket is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!